itt vagyunk a Just Clear Awardon, megint rengeteg híresség, rengeteg influencer itt van, és ma díjakat adunk át nekik. Díjazzuk a legfittebb sportolókat, a legfittebb sztárokat, énekeseket. Gyertek, tartsatok velünk! Sziasztok! Hogy érzitek magatokat? Hát nagyon örülünk, hogy itt lehetünk ezen a rendezvényen, ugye több okból. Az egyik az, hogy jelölve vagyok egy ilyen díjra, az hihetetlen, és tök büszkék vagyunk szerintem mind a ketten, illetve az, hogy a mi cégünk is jelölve van. Szóval dupla öröm ma este, és nagyon örülök, hogy ennyi jelölést kaptunk. Negyedik éve foglalkozunk naturkozmetikumokkal, és most már kiegészítettük táplálékkiegészítőkkel is. 11 termékünk van már a piacon. Nagyon szeretem ezt a márkát, ebben a szívem, lelkem benne van, és valójában minden termék úgy született, hogy egy valós élethelyzet ihlette. És nagyon boldog vagyok, hogy mind az Egyesület, mind pedig az én munkámat is díjazták ismét, és büszke vagyok a csapatomra, büszke vagyok az edzőimre, a lányomra, a férjemre, a fiamra, akik mindig végig támogatnak, és azon vannak, hogy jól tudjunk dolgozni, és az összes edzőmre, akik a különböző területeken nevelik a jobbnál jobb gyerekeket, és így együtt vagyunk erősek. Nagyon köszönöm szépen, hogy ezt a díjat átvettem, elsősorban az edzőmnek, Cservenyai Gabriellának köszönöm ezt, hiszen nélküle nem érhettem volna el azokat a sikereket, amivel kiérdemeltem ezt a díjat. Nagyon jól éreztem magam egyébként az eseményen, és most már harmadik éve, hogy itt lehetek, úgyhogy nagyon szépen köszönöm Bara Csabának is. Én is nagyon szépen köszönöm a gratulációt és a díjat is. Hát nekem ez volt az első évem junior és felnőtt versenyzőként, szóval számomra ez egy hatalmas dolog, hogy most itt lehetek, és ez nem történhetett volna meg Budai Gréta és Cservenyai Gabriel munkája nélkül, szóval hát számomra ez egy hatalmas dolog, és tényleg nagyon örülök. Először is köszönöm szépen a családomnak és az edzőmnek, Cservenyai Gabrielnek a támogatást, a segítséget, valamint a Magyar Testépítő és Fitness Szövetségnek. Ez a második Artistic Fitness díjam, úgyhogy nagyon boldog vagyok. Gratulálok! Mesélj nekünk erről a két díjról. Köszönöm szépen! Először is szeretném megköszönni a díjakat Bara Csabának, a legnagyobb szervezőembernek és a csapatának, akik... A legjobb ízvilág és a legjobb diétaprogram címet nyerte el a Luxaja. Igen. Az ízvilágunk egyébként azon belül már tavaly is nyertünk egy díjat, a Fehérjén nyertek egy Fehérje ízdíjat, most a teljes ízvilágunk ment keresztül ezen a szűrőn. Az év legjobb diéta programja, az pedig szerintem nem véletlenül érdemeltük ki, mert nagyon sok szakértői támogatással hoztuk létre a programunkat, és ez a sok szakember az úgy rakta össze ezt a programot, hogy ez a program nagyon hatékony, és már nagyon sok mindenkit lefogyasztottunk vele. Szerintem ezt mindenki látja, mert nagyon sok ismert embert is, meg nagyon sok kevésbé ismert embert is. Van, aki 15 kilóval, van, aki 61 kilóval fogyasztottunk le, és ez a program ez működik, és ennek örülök. Sziasztok! Itt vagyunk a Just Clear eseményen, és egy nagyon hosszú napot zártunk, de szerencsére sikerült megnyernem a kategóriámat. Nagyon szépen köszönjük a támogatóknak az összes ajándékot, tényleg csodálatosak, és nagyon hálásak vagyunk érte. Jövő héten pedig találkozunk a Magyar Bajnokságon.